Trendmania nézői észrevették, hogy az elmúlt hetekben végigvettük az otthoni és a kozmetikai szőrtelenítés, gyantázás minden ismérvét. Pro és kontra állásfoglaltunk, leginkább ugye Ricsi a szakember. Te mit gondolsz, az otthoni mellett törsz láncsát inkább, vagy a kozmetikai szőrtelenítés mellett? Én, mint szakember, mind a professzionális, mind az otthoni szőrtelenítés között tudok pro és kontra érveket felhozni. A professzionális szőrtelenítésnél egyértelmű előny, hogy a szakemberek oktatásban részesülnek és folyamatosan tovább képezhetik magukat. A lakossági felhasználók azok fórumokból, blogokból szerzik az információkat, amik nem feltétlenül relevánsak, ezért célszerű nekik is szakembertől kérni a segítséget és az, hogy mit igenis végezzék otthon ezt a folyamatot. A néhány alternatíva közül melyik, amelyet egyszerűbben, akár hozzá nem értőként, nem szakemberként is viszonylag eredményesen kivitelezhetek otthon, és melyik az, amit tényleg érdemes szakemberre bízni? Próbáljuk meg akkor ilyen szempontból megközelíteni. Tehát a legegyszerűbb és a leggyorsabb az a borotva, ezt korábbi adásokban már átbeszéltük. Nagyon egyszerűen hozzá lehet jutni a borotvákhoz, használata szintén pofon egyszerűen elsajátítható, tehát hogyha valaki meg szeretne szabadulni a nem kívánatos szőrszálaktól, akkor ez a legegyszerűbb módja a folyamat elkezdésének. Hogyha egy kicsit tovább szeretnénk menni, akkor mindenféleképpen a gyantázás irányába mozdulnék, hiszen ezzel már tartós és tartósabb eredményeket tudunk elérni. A folyamat bonyolultabb, azonban oktatóanyagok segítik a felhasználók tájékozódását vagy a folyamat elsajátítását, plusz én úgy gondolom, hogy nem nagyon van olyan hölgy, aki kozmetikushoz ne járna, tehát a kozmetikushoz szerintem bátran lehet fordulni tanácsért, segítségért, és ők mindig támogatni fognak minket. Mire figyeljünk oda az otthoni szőrtelenítésnél? Én mindenféleképpen mielőtt nekilátunk a folyamat teljes megtanulásának és elsajátításának látom értelmét, és hogyha a gyantázást válasszuk, akkor nagyon fontos a higiénés körülményeket betartani, tehát a különböző elő- és utóápoló anyagokat használnunk kell. Ugyanakkor a gyantának egy megfelelő hőfokra fel kell melegedni ahhoz, hogy alkalmazni tudjuk, tehát fokozottan sérülésveszélyes az anyag, tehát itt a hőmérséklet kiválasztását azt próbáljuk meg szakemberrel egyeztetni, bár mondjuk a modern anyagok és gépek már előre úgy vannak beállítva, hogy a megfelelő hőmérsékletre melegítsék fel a gyantát. Tehát, hogyha az otthoni szőrtelenítést választjuk, akkor bizonyos időközönként célszerű szakemberhez ellátogatnunk, egyrészt a bőrünk állapotának a megvizsgálásához, másrészt pedig időszakosan a profik ezek azért tudnak segíteni, hogy az eredményünk tartósabb legyen. Vagy ha oly ügyesen végezzük ezt otthon, egy kis dicséret gyanánt is elnézhetünk a szakemberhez. Így van. Amennyiben határozott állásfoglalást kérnék tőled, mi az, amit csak és kizárólag, akár csak területre koncentrálva, testtájékra koncentrálva szakemberre bízatnál velünk, nőkkel? Én a nehezen belátható és a nem feltétlenül szemmel követhető testtályakat javasolnám mindenféleképpen szakembernek. Ez azt jelenti, hogy ha tükörből próbálunk mondjuk egy szemöldököt gyantázni, egy bajuszt, egy hónaljat, vagy akár az intim területeket, akkor ezt inkább szakember végezze, hiszen ő sokkal egyszerűbben tudja megállapítani a szőrnövekedési irányt, ami nem feltétlenül határozott ezeken a területeken, tehát eltérő irányokba is történhet, ő ki tudja választani a megfelelő gyantát hozzá, vagy akár esetleg cukorpasztát is, és sokkal biztosabb kezekkel tudja ezt a procedúrát elvégezni. A műsor szőrtelenítés szakértője az X-Tepil.